Ma megmutatom nektek, hogy telik egy napom itt, Hajdúszoboszlón. Mivel általában elég korán kelek nyaraláskor, szeretem kihasználni az időmet, és inkább a késői reggelit választom. Természetesen a koffein ilyenkor sem maradhat ki, majd utána vissza a szobába elkészülni. Képzeljétek, ebben a szállodában egész nyáron benne van a csomagárban a közvetlen kapuval elérhető Hungaroszpás strand és gyógyfürdő belépő. Így nem csak a hotel területén tudok wellnessezni, hanem konkrétan átsétálhatok Európa legnagyobb strandjára is. Ez mennyire menő már! Ma így is döntöttem, és ott töltöm a napot. Kerestem egy kényelmes kis fotót, majd bekentem magam naptejjel, mert a fényvédelem nagyon fontos. Ezután olvasgattam és pihentem a parton. Általában ebben a nagy melegben nem tudok sokat enni, de azért egy kisebb hack lecsúszott. Igazából az egész délutánt a strandon töltöttem. Arról sokat nem tudok mesélni. Na jó, azért volt pár helyes rác. Na de este visszamentem a déli bábba, elkészültem a vacsorához. Ilyenkor szeretek kicsit csinosabban felöltözni és megadni a módját a nyaralásnak. Miután degeszre ettem magam a sok finomsággal, míg benéztem a sörbárba. Itt megismerkedtem néhány másik vendéggel, és levezetésként játszottunk egy kicsit néhány ital társaságában. Nekem így telik a nyár Hajdúszoboszlón. Te foglaltál már?